Nagyon-nagyon régen volt tippek és trükkök videó. A mai videóban azonban elképesztően hasznos tippeket és trükköket fogok nektek mutatni. Ezek a tippek és trükkök nagyon-nagyon hasznosak tudnak lenni időmenedzsment szempontjából, hogyha szeretnél kevesebbet foglalkozni a telefonoddal, még produktívabb lenni a telefonoddal, imádni fogod, úgyhogy kezdjük is a mai videót. Ez itt az Apollo Dock & Go, és elmondom nektek, hogy miért zseniális ez a termék. Így néz ki kicsomagolás után. Van egy ilyen dokkoló része, a csomagolásban érkezik egy kábel, USB-C, USB-A, illetve egy hordozható aksi, ami egyben telefon és óratöltő is. A dokkolóba belerakod, így az aksi az mindig fel lesz töltve, ezt USB-C-vel tudod tölteni, valamint a hátulján van még egy kábel is, tehát akár 3 dolgot tudsz egyszerre tölteni. 5200 mAh, így fel fogja tölteni a telefonodat gond nélkül, vagy kábellel, esetleg még állványként is tudod használni, vagy így, de legjobb az, hogyha belehelyezed a dokkolóba, és a dokkolóban nyugodtan töltöd egyszerre az aksit és a telefonodat is, így mindig lesz egy tartalék akkumulátorod, ahogy látjátok, az órát is tölti. Ezt eléritek most az iPhonemagyarország.hu-n, Apollo Dock & Go a neve, az Apple Pie kuponkóddal pedig 10% kedvezményt kaptok rá. Na, fiúk és lányok, hölgyek és urak, kezdjünk is hozzá. Első és legfontosabb, lépjünk be a telefonba, és nézzünk meg egy olyan apróságot, ami szerintem sokan nem tudják. Tehát, hogyha bemegyünk a jegyzetekbe, és a jegyzetekben ugye mondjuk írunk jegyzetet, stb. Jegyzetelünk, és van egy másik jegyzet, amiből szeretnénk valamire hivatkozni, vagy valamit látni belőle, akkor általában azt szoktad csinálni, hogy itt visszamész, és elkezdesz görgetni, vagy akár a mappák között megkeresed azt a jegyzetet, amiben van az információ, oké, megnyitod, belenézel, kimásolod, oké, ennek van egy sokkal egyszerűbb módja. Tegyük fel, itt vagy az alap eredeti jegyzetedben, itt rányomsz erre a kis 3 pöttyre, és itt alul látod, hogy a nemrégben használt jegyzetek. Bizony, és itt ki tudod választani, hogy melyiket szeretnéd, egyből átugrottál oda, majd rányomsz a menüre megint, nemrég használt jegyzetek, és vissza az előzőbe is. És ennyire egyszerű jegyzeteket váltogatni. Igen, nem egy side-by-side multitasking, de ez valószínűleg a második legjobb dolog, amit kaphatunk. A következő az, hogy bemegyünk az e-mailek közé, és tegyük fel, szeretnék egy új e-mailt írni valakinek, és az e-mailben én szeretnék egy telefonszámot beidézni. Akkor általában azt szoktad csinálni, hogy ilyenkor jó kilész, bemész a kontaktokba, onnan kimásolod a számot, visszajössz, stb. Ennél van egy sokkal egyszerűbb verzió. Ha valakinek a telefonszámát szeretnéd berakni egy e-mailbe, hosszan rányomsz, átmész a második menü oldalra, vagy harmadikra, és itt rámész arra, hogy autofill. Az autofillnél pedig jelszavakat, illetve kontaktokat is hozzá lehet adni, és innentől kezdve kiválasztod a kontaktodat, hogy szeretnéd, és már be is tudod adni oda az e-mail címet, a telefonszámot, bármit, és berakja neked szépen. Hogyha a jelszót akarsz megosztani valakivel, ugyanezt meg tudod tenni. Úgyhogy fiúk és lányok, ennyire egyszerű e-mailben megosztani különböző adatokat. Ha már itt vagyunk az e-mailben, akkor tegyük fel, hogy szeretnénk egy emlékeztetőt, hogy egy e-mailre válaszoljunk. Itt van mondjuk ez az e-mail, elolvasom, oké, Apple News, de hogy erre nekem reagálnom kell. Akkor azt úgy tudjátok megcsinálni, hogy megnyitjátok a reminders-t, és megnyitjátok azt az emlékeztetőt, ahová szeretnétek berakni. Csinálunk egy új listát, ez legyen az e-mail visszajelzések, szuper, hozzáadom, itt van az új listám, és onnantól kezdve, hogyha én itt benn vagyok az e-mailbe, hosszan rányomok, így lehúzom, majd kilépek, bemegyek az emlékeztetőkbe, és az emlékeztetőkbe simán csak így behúzom, és ennek köszönhetően, ahogy látjátok, egyből az e-mailnek a tartalmát ideírta nekem, és ott van. Onnantól kezdve, hogyha szeretnék hivatkozni erre az e-mailre, látjátok, itt van az e-mail ikon, erre csak rányomok, és egyből bedobja nekem, hogy melyik e-mailre szól ez az emlékeztető. Nagyon-nagyon hasznos, hogyha különböző e-maileket szeretnétek berakni az emlékeztetőbe. Na most biztos láttátok már, hogyha valaki ír nektek üzenetet, mondjuk jövő hét kedden szeretnének találkozni veletek, akkor alá van húzva itt ez a kedden 15. Sokszor ilyenkor kedden 15 órakor tali, és ilyenkor azt csinálnád, hogy oké, belépek szépen a naptárban megnézem, hogy rendben van, oké, aznap ráérek, utána visszamenni most nem akar visszamenni, utána visszamenni a jegyzetekbe válaszolni, hogy oké, rendben. Ahelyett, hogy annyit csináltatok volna, hogy itt a kedden 15 órára hosszan rányomtok, és egyből megnyitja a naptár felületet. Itt arra rányomsz, hogy hozzáadás a naptárhoz. Be tudod írni, hogy mi legyen a téma, mondjuk Joe Tali. Oké, és kész, benn van a naptáradba.
Láttad, hogy elérhető vagy azonban az időpontban, és már hozzá is van adva. Nem kell kiugrálni az üzenetből. Hogyha a kutatást végzel, vagy különböző dolgokat szeretnél Safari-ról lementeni, akkor erre is van egy nagyon-nagyon jó példa. Tegyük fel, suliban vagy, és mondjuk a római birodalmat kell átvizsgálnod, és szeretnél anyagokat lementeni ehhez. Na most ezt le lehet úgy is menteni, hogy innen screenshotolsz, és akkor azokat így berakod a jegyzetekbe, de van egy sokkal jobb verzió. Annyit kell csinálni, itt rányomsz a megosztásra, és a megosztásnál rámész az opciókra, és itt a PDF Reader, vagy Reader PDF-re rányomsz. Oké, és innen a jegyzetekbe. És egy új jegyzetet csinálunk, szuper, és ez azért jó, mert PDF-ben menti neked le a weboldalt, ami utána kereshető lesz a jegyzeteken belül, tehát kulcsszavakat tudsz keresni belőle, illetve alá is tudsz benne húzni dolgokat, ez így néz ki, tehát, hogy így le tudod szépen menteni, és mindenfajta hirdetést kiszed belőle. Tehát ez nagyon-nagyon hasznos, mert minden sallang az eltűnik, és csak a tartalom lesz az, ami benne marad. És ez nagyon-nagyon hasznos, hogyha bármilyen fajta kutatást csinálsz. Na most, hogyha szeretnénk mondjuk a jegyzetekhez, vagy bármelyik alkalmazásba fotókat beimportálni a fotók alkalmazásunkból, általában azt úgy szoktuk csinálni, ide rámegyünk, oké, itt csatolmány, és akkor itt kiválasztod, hogy válasszuk ki a fényképet vagy videót. De mi van akkor, hogyha már alapból itt vagy a fotókban, és szeretnél különböző képeket kiválogatni? Akkor az történik, hogy ezt tudod csinálni. Rámész arra, hogy kiválasztás, kiválasztod a képeket, amiket szeretnél kiimportálni, egy mozdulattal csak így lehúzod, bemész mondjuk a jegyzetekbe, és egyből bedobod a képeket. És onnantól kezdve szépen, látod, már importálja is a képeket. És az a jó, hogy ez nem csak a jegyzetekkel fog működni, hanem te azt mondod, hogy oké, ezeket a képeket én szeretném mondjuk a Mac-emre átrakni, és annak a leggyorsabb formája az, hogyha itt bemegy a fájlokba, és tegyük fel a Mac-emnek a desktopjára ráhúzom. És onnantól kezdve szépen már megy is a desktopra, és ez szinkronizálni fog. És ott van benne a file alkalmazásban. Nagyon-nagyon gyors, nagyon hasznos, sokkal jobb, mint külön így importálgatni menürendszeren keresztül. Ez egy kedvenc dolog amúgy, amit sokan nem tudnak, és én nagyon sokat szoktam használni. Tegyük fel, hogy szeretnék Google search-olni valamit. Tegyük fel, szeretném megtudni, hogy mi micsoda meg hogyan. Itt van mondjuk egy iPhone 16, erről csinálok egy screenshotot, ezt leszűkítem csak arra, ami engem érdekel, és utána itt rányomok a megosztás gombra, és a megosztásban, ahogy látjátok, itt legörgetek, és itt van, hogy Search on Google. Erre rányomsz, onnan egyből átvisz a Google Lensbe, és már elkezdi neked keresni a dolgokat, és látod, itt van ki is dobta az iPhone 16, mindenfajta információt róla. Tehát, hogyha szeretnél tényleg ilyen bármilyen fajta fényképet, vagy akár kamerával, olyan régebbi készüléked van, amin nincsen vizuális intelligencia, semmi gond, ugyanis így most már meg tudod osztani, hogy csinálsz egy fényképet, vagy megnyitod a kamerát, gyakorlatilag, ide raksz bármit, csinálsz egy screenshotot, és a screenshotot megosztod Google-lel. És onnantól kezdve a Google az meg fogja keresni az információt, ami a képen van. És látod, egyből be is jött. Ennyire egyszerű. Ugyanúgy van vizuális intelligencia a régebbi készülékeken is, csak egy kicsit nehezebb. És végül, de nem utolsó sorban egy kis apróság, hogyha szoktál segíteni, vagy szeretnél valamit elmagyarázni úgy, hogy közben megmutatod a saját képernyődet, tehát felveszed a kijelződet, akkor annak az a módja, hogy itt ugye ez a képernyő rögzítése. Hogyha ezt nem látod, semmi gond, hosszan rányomsz ide a Control Center részre, hozzáadok egy kontrollt, és itt kiválasztod, hogy képernyő felvétel. Ugye ez a Control Center, ez a vezérlőközpont, ezt innen föntről tudod így lehúzni. Na most, mielőtt erre rányomnál, mert ha erre rányomsz, akkor elkezdi rögzíteni a képernyődet, és mindent mutat, amit csinálsz. De hangot nem rögzít. Tehát hosszan itt rányomsz, akkor itt látod alul, hogy mikrofon ki van kapcsolva. Tegyük fel, hogy legyen bekapcsolva. Innentől kezdve, amit mondasz, azt is rögzíti. Tehát, hogyha mondjuk fel szeretnél venni egy videófelvételt, hogy hogyan kell valami beállítást megcsinálni a telefonon, és közben mondod, hogy mit kell nyomni, elképesztően nagy segítség tud lenni. Csak ne felejtsd el, hogy utána kapcsolt ki itt, mert különben úgy marad, és minden egyes screen recording alatt ott lesz a hangod. Úgyhogy fiúk és lányok, ezek voltak tippek és trükkök produktivitás szempontjával. Kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok, ott van lent a komment szekció. Fiúk és lányok, köszönöm szépen, következő videóig vigyázzatok magatokra. Én Joe voltam, az Apple Pie-ban. Szevasztok!